Estét kívánok mindenkinek, innentől kezdve sikerül röviden, tömören összefoglaljuk, hogy az autizmus mit is jelent a germán gyógytudomány ismeretével. Mert nem mindegy, hogy egy korképet akadémikus megközelítéssel vagy germán gyógytudományos gondolkodással írunk le. Ugye tudjuk jól, hogy a germán gyógytudomány atya, dr. Rike Gerdhammer, az mondatát a weblapnak a fejlécébe beírtam, hogy a germán gyógytudomány orvosoknak és betegeknek ajánlja, akiknek szívük és józan eszük van. De egy nagyon, de nagyon fontos útmutatás, hiszen hiába fogjuk megtanulni ezt az egész gyönyörű logikus táblázatot, ami itt van mögöttem, ha érzelmileg nem fogjuk helyre tenni mindazt, amit félelemből elindítottunk, akkor a biológiai testünk nem fog tudni meggyógyulni. És az a nagyszerű hírem van, hogyha bemegyünk a weblapnak a vendégkönyvébe, ott van a fekete csíkban, akkor rögtön az első helyen, legalábbis most még, Adriennek a visszajelzését olvashatjuk, aki Angliában él, és egy online konzultáció során csupán a pszichózisát sikerült helyre tennie. Tehát van megoldás, még a pszichózisok megoldás is megoldhatók, és ha megismerjük, hogy valójában az autizmus mögött milyen fel nem oldott félelmek vannak, hát akkor hozzáfoghatunk a dolgok megoldásához. Hál' Istennek az autizmusban nincsenek olyan félelmek, amiket nem szabad feloldani. Ez egy nagyon-nagyon jó hír. Nos, vágjunk akkor bele. Ugye tudjuk, hogy Hammer doktor a germán gyógytudományt azért nevezte germán gyógytudománynak, mert először új medicina volt, csak ezt nem lehetett levédeni, és nagyon sok egyéb új medicina jelent meg a világban és különböző országokban, és ezért germán gyógytudománynak nevezte mindazt, amit ő felfedezett, és ezt le tudta védeni. Nem azért germán gyógytudomány, mert valami különálló nemzeti üzenete lenne ennek a megnevezésnek, csupán azért, mert ő német emberként igenis büszke volt arra, hogy német, és a germánok, az ősök, azok mindig szabad emberek voltak, tehát ez a gyógyítás szabadságáról szóló tudomány. Úgyhogy félre ne értsük a germán gyógytudomány elnevezést, mert nem tudhatom, hogy kinek mi jár a fejébe, amikor ezt a szót meghallja. Nincs mögötte semmi olyan, amivel aztán Hammer doktor hát vádolják azok, akik mindezt szeretnék hát elhitelteleníteni, eltussolni, és félremagyarázni, pontosan azért, mert Hammer doktor tudománya rámutatta arra, hogy mik a valós okok, és ha ismerem a valós okokat, akkor tudok valós megoldásról is beszélni. A Hammer doktor 5 természettörvényt fedezett föl és írt le, de nem csak úgy unalmában, hanem egy hatalmas, megrázó esemény után, ugyanis az itt látható 19 éves fia, Dirk Hammer, a karjai közt halt meg. De vajon miért és hogyan? Ez a fiatalember Szardiniáról Korzika felé csónakáztak át motorcsónakkal, és Korzika déli sarkában van egy Cavallo sziget, közel Bonifációhoz, és ezen a szigeten hát elmentek a barátokkal szórakozni, de ez a fiatalember nem éppen érezte magát olyan állapotban, hogy szórakozni menjen, azt mondja, menjetek be, és inkább a csónakban pihen.
Csak hogy álmában két halálos lövést kapott, nem mástól, csak a savoyai hercegtől, az olasz trónörököstől, és 111 napon keresztül folyt a küzdelem. Hammer doktor mindent elkövetett, hogy a fia életét megmentse, de 1978. december 7-én ez a légynek se álló, nagyon értelmes fiatalember meghal az apja karjai között. Két hónap múlva Hammer doktornak heredaganata lesz, és elgondolkodik Hammer doktor, hogy a daganatnak kell legyen valami köze a fia halálához, hisz ő addig teljesen egészséges volt. További részleteket a Hammer doktor életéről és munkásságáról szóló előadásban részletesen megismerhetünk. A lényeg, hogy az első biológiai természettörvényt, a rákvas törvényét a fiáról nevezte el, Dirk Hammerről, és ezért lesz DHS, rövidítése a Dirk-Hammer-szindrómának. Tehát mit jelent ez? Mi az, ami elindít egy daganatot a szervezetünkbe? Nem a dohányzás, nem a diéta hiánya, nem a kemoterápia hiányától lesz valakinek daganata, hanem csupán csak attól, hogy megél egy nagyon súlyos érzelmi megrázkódtatást, ami hirtelen, váratlanul, meglepetésen éri, mint derült el a villámcsapás, és mindezt magányosan, elzárkozva éli meg. Ezek a DHS kritériumai. A nagy probléma csak az, hogy benne maradunk a konfliktusban. És akkor már rögtön adódik a megoldás. Ha a mai nap volt valami nagyon váratlan, súlyos esemény, ami még mindig kattog az agyam, és nem tudok attól a gondolattól megszabadulni, és még mindig eszem magam, még mindig bosszankodok, még mindig nem tudom elfogadni, stb. Stb. Mindenki saját maga, ahogy jól esik. Akkor mi a megoldás? Le kéne zárni békével a mai napot is, meg a holnapit is, meg minden napot. Békével. Mert mindazt, amit elindított bennem, egy félelem, egy el nem fogadás, egy bosszankodás, gyűlölködés, bármilyen negatív érzés. Ezek a negatív érzések az agy közvetítésével fognak szervi elváltozást okozni. A magyar nyelv sajátossága az, hogy lelki megrázkódtatásról beszélünk. De itt nem a nagybetűs lélekről van szó, hanem arról a kicsi egóról, aki állandó félelemben él, és nyomatja a gondolatainkban a további félelmeket. Tehát a lélek agyszervtengelyéről tartottam előadást, egy nagyon lényeges felfedezés, kérem szépen. Ezen a tengelyen értjük meg, hogy hogyan betegszünk meg, és ezen a tengelyen is gyógyulunk meg. Vagyis, ha valaki elmondja a tüneteit, akkor abból tudom, milyen érzelmi megrázkódtatása volt, és hol van az agyban a lenyomata ennek az egésznek. Ha valaki elmondja a félelmeit, akkor figyelmeztetni tudom, hogy állj le, mert ha ezt így folytatod, ez lesz a következménye. És hát autóvezetés közben hallottam egy egyszerű adón, tehát nem a főirányú információ forrásból, hanem egy mellék forrásból, hogy a tavalyi évben elképesztő módú népességcsökkenés volt. Az utóbbi 150 évben nem haltak meg annyian Magyarországon, mint a tavalyi évben. Ha hazudtak a rádióban, akkor most én is hazudok. Nem tudtam ezt az egészet ellenőrizni, de ennek kapcsán, ha valakinek az elvesztését vesztesség konfliktusként éli meg, akkor garantált a heredaganat vagy a petefészekre. Hammer doktornak a karjai közt halt meg a fia, és megélt, hogy elvesztettem a 19 éves fiamat. És két hónap múlva heredaganata volt. Szeretnék mindenkit figyelmeztetni, hogy álljunk le.
Senkit se tudunk sem megtartani, sem elveszíteni, de nem akarok ezzel tovább foglalkozni. Akit érdekel, eljön az alapszintű képzésre, és meg fogja érteni, hogy ahhoz, hogy helyre tegye az életét, meg a félelmeit, ahhoz egy kicsit többet kell tudni, mint amit el tudok mondani egy rövid bevezetőben. Tehát jegyezzük meg, hogy az érzelmi megrázkódtatás, aminek az alapja micsoda, mindig egy nagyon, de nagyon súlyos félelem, ez mindig el fogja indítani az agy közvetítésével a szervi választ. Az egésznek látni fogjuk az ötödik természettörvényben, hogy értelme van. Minden a túlélésről szól. Tehát ez egy értelmes biológiai különprogram. Nem betegség. Értelmes biológiai különprogram. Tessenek végre megnyugodni. Ami a szervezetemben történik, annak értelme van. Annak nincs csak értelme, az egyetlen dolog, aminek nincs értelme, hogy benne maradok a konfliktusban. Na ez az a legnagyobb értelmetlen dolog a világon. És akkor rögzítettem a sineket, vagyis azokat a körülményeket, amelyeket megéltem a konfliktus pillanatában, és ez nagyon jó. Mert figyelmeztetnek engem, hogy nem zártam le érzelmileg a konfliktust. Hát ha egy apukát az idegesít, vagy a 2,5 éves gyereke hisztizik reggelente, akkor nem a gyereket kell agyoncsapni, hogy eltűnjenek a sinek. Egyet értünk. Akkor talán meg kéne tanulni elfogadni azt a gyereket olyannak, amilyen. Valószínű, hogy a hiszti mögött félelmek vannak. Valószínű, hogy nem akarjuk megérteni, hogy a gyerek mit szeretne. Úgyhogy el kellene gondolkodni, és ezért van az, hogy akinek szíve és józan esze van, mert itt tényleg csak józan paraszti ész kell, semmi több. Nem kell egyetemi végzettsége legyen senkinek ahhoz, hogy a germán gyógytudományt megértse, és leginkább ahhoz nem, hogy elfogadja. Mert aki már azon gondolkodik, ott már azt jelenti, hogy túl sok egyéb zavaró tudása van, és jobban ragaszkodik ahhoz, mint hogy megismerje az igazságot. No, lépjünk tovább. Ugye abban meg tudunk egyezni, hogy az egyetlen valóság mindenkinek a saját megélése. Mert nem az számít soha, hogy mi történt, hanem hogy én azt miként éltem meg. Mert valakinek az elvesztése nem csak veszteségkonfliktus lehet, nehogy már azt higgyük, lehet ebben elválasztási konfliktus, lehet ebben, és akkor csinálunk egy meldaganatot például, vagy valamilyen börtönetet. Lehet, hogy nagyon szarul érzem magam tőle, és csinálok egy vastagbélrákot, mert nem voltam ott, mikor kellett volna ott legyek. Esettörténeteket mondok név nélkül. Nem kell kitaláljam, teli vagyunk történetekkel. Tehát mi a lényeg? Ezt jegyezzük meg, hogy egyetlen valóság az én megélésem. És ezt ki fogja tudni elmondani? Anyám? A feleségem? A férjem? Nem, ezt csak én tudom elmondani. És mikor? Ja, ha őszinte vagyok önmagamhoz, és őszinte vagyok ahhoz, akivel beszélgetek. Ha valaki erre nem hajlandó, könyörgök, hagyjon békén. Menjen akadémikus orvoshoz, jó? Nincs arra időm, hogy valakit, már arra győzek meg, hogy legalább önmagához őszinte legyen. Amíg valaki odáig se jutott el, hogy önmagával őszintének kell lenni, és be kell látnia, hogy ez van, addig nem. Nem fogunk előre lépni semmivel sem. Felhívnám a figyelmet most a másik mondatra, ugye ezt az elsőt, ezt már elmondtam, Hámer doktor mondatát, most felhívnám a figyelmet a másik mondatra, ami szintén a weblapon van, hogy a betegség a beteg nélkül nem gyógyítható. Tehát hiába írja le nekem egy hozzátartozó, hogy mi van a gyerekével, a férjével, a feleségével, stb. Hiába írja le. Ő kell tisztában legyen azzal, hogy éppen gyógyul, ő kell tisztában legyen azzal, hogy mit kell tenni ahhoz, hogy meggyógyuljon. És nagyon köszönöm a múlt héten Juditnak a beírását. Anyukájával megbeszélte a dolgokat, súlyos állapotban volt, leveleztünk, és most kiderült, hogy meggyógyult. Mert ott volt Judit mellette, aki volt tanfolyamon, és tudta irányítani,
a dolgokat. Jó, hát kapcsolat az volt, segítség volt, de nem én gyógyítottam meg az anyukáját, hanem az anyukája gyógyította meg önmagát, mert elfogadta mindazt, amit a lánya tanácsolt. Tehát értsük meg, hogy a betegség a beteg nélkül nem gyógyítható. Nos, az első természettörvénynek a fogadtatása az egyszerűen katasztrofális volt. Hammer doktort választás elé állították, hogy vagy visszavonja, amit kijelentett, vagy megszüntetik a munkaviszonyát. Gondoljunk bele, rögtön rájöttek, hogy hatalmas igazságot fedezett föl, de másnap mindent letagadtak. És innentől ment a szivatásra, és csak nézzük, hallgassuk meg a 40. eset című előadást, ami egy rádiójátéknak felel meg, és ott egy ményakrák történetéről van szó. De a kollégák hogy álltak Hammer doktor felfedezéséhez? Ebben az is bent van, egy ményakrák története mellett. Nos, a Hammer doktor belgyógyász főorvos volt. És miután rendbe jött, bár csak 1% túlélési esélyt adtak neki, hol dolgozik? Egy nőgyógyászati rákklinikán. És ott kérdezte ki a betegeket, és minden beteg mondta, hogy igen, volt neki a daganat megjelenése előtt egy súlyos érzelmi megrázkódtatása. Ezeket foglalta össze Hammer doktor az első természettörvényben. Tehát tegyük félre az esztelen diétákat, jó? És ne indítsunk el miatt a MAI programot. Tegyük félre a méregkezeléseket, a sugárkezeléseket, ha csak nem akarunk jobban sugarazni, mint a nap, akkor menjünk sugárkezelésre. Senkinek nem attól lett daganata, hogy még nem sugarazták. Értsük meg, a valós okot találom meg, lélek, agy, szerv, tengelyen. Tessenek szívesen a gondolkodást megfordítani, mert eddig fordítva ültünk a lovon, csak azt láttuk, hogy kik hultak el mögöttünk. Most meg kéne fordulni, hogy lássuk, hogy mi van előttünk. Nagyon ideje lenne felébredni, és megcsinálni a 180 fokos fordulatot, ami csak ennyi. A következő, a második biológiai természettörvényt rövid időn belül Hammer doktor felfedezi, mert belgyógyász főorvosról beszélünk, és nyilván tünettamból tökéletesen ász volt. Aki járt medicinára, tudja nagyon jól, hogy amikor a tünettan tanultuk, akkor valahogy minden tanított tünetet magunkon felismertük. Nagyon szép időszak volt az egyetemi évekből, és hát tudjuk, hogy vannak tünetek, ez nem kell egyetemre járni, hello, csak megfigyelni, hogy vannak helyzetek, mikor teli vagyok félelemmel, izgalommal, hideg a kezem, hideg a lábam, feszült vagyok, ideges vagyok, etyeg a szívem, kiszárad a torkom, nem így van? Egyszerűen azt mondjuk, hogy stresszes. És akinek stresszes az élete, az egész nap stresszes, és csodálkozik, hogy magas a vérnyomása. Miért? Mert a két fázisból az első fázis, konfliktus aktív fázisban emelkedik a vérnyomás. Akinek magas vérnyomása van, nézze meg az erről szóló előadást, de a vérnyomások, a magas vérnyomások túlnyomó többsége azt jelenti, hogy túl sok feloldatlan konfliktuson van, és esetleg sinem maradtam, mint József Attila. Ennyi. Kérdés, hogy meddig tart a konfliktus aktív fázis? Mert ez fogja eldönteni, hogy mennyit fogok szenvedni a megoldás követő fázisban. Amikor becsap az Isten nyila, mind derült égből a villámcsapás, ugye? Egy váratlan esemény. Ez az agyban lenyomatot hagy, és ezt találjuk meg ezen a CT-képen. Pontosan körkörös gyűrükre mutat rá az a fekete nyíl, amit én most felülírtam. Hogy ez hogyan jön létre? Arra rájöttem is a készülő negyedik könyvemben, ez is benne lesz. Meg az is, hogy miért nem találjuk meg a konfliktusunkat. De most ezt tegyük félre, és csak fogadjuk el, hogy a koponya CT-n, ha körkörös gyűrűket látunk, akkor ez a konfliktus aktív fázisra utalja, de ehhez a koponyalappal párhuzamosan készült síkokat,
kell tekinteni, és kontrasztanyag nélkül. Hoppá! Kontrasztanyag nélkül. Ahogy beadják a kontrasztanyagot, a konfliktus aktív fázis gyűrűje nem látszik, de a megoldás követő fázisnak a gyűrű, az elváltozásai még látszanak. Tegyük fel, hogy valaki valóban megoldotta a konfliktusát, jó? Érzelmileg. Vagyis lezárta a napjait, ma történt valami nagyon kemény dolog, és megértéssel, megbocsátással, elengedéssel, elfogadással tekintek rá, sőt, eljutok oda, hogy a végén hálát tudok adni, hogy ezt a szerencsétlenséget megéltem. És nem bolondultam meg, szólnék, tessenek akár még könyvemből elolvasni a Lajos bácsi történetét, hogy 3 hét alatt hogy szabadult meg a vastagbél daganatától. És akkor világos lesz, hogy megbocsátás nélkül nincs gyógyulás. Tehát légy őszinte önmagadhoz, meg a másikhoz, és megbocsátás. Na jó. Bár megint megoldásokról beszélek, mikor fogok eljutni így az autizmushoz. Szóval akkor. A megoldás követő fázisban, most törlök egyet, töröljük a táblát, mi történik? Van 3 szakasz. Van az exudatív fázis, az epileptoid krízis és a hegesedési fázis. Ez mind a megoldás követő fázisnak a 3 része. És mikor megyek az orvoshoz? Hát pont akkor, amikor elkezdek gyógyulni. Mert jönnek a gyulladás tünetei, a rubor tumor calor dolor funkció lézer. Mindenki értette? Tehát piros, duzzadt, meleg, fáj és a működésében gátolt szövetekről, szervekről van szó. És nyilvánvaló, mivel gyulladásról van szó, meleg tünetekről van, mert doktor ezt piros színnel jelölte. Azért exudatív fázis, mert exudátum, azaz sejtek közötti állomány folyadéktartalma fog fölszaporodni. Mondjuk azt, hogy vizesedni, ödémásodni. Ez ettől duzzad, ettől feszül, fáj, stb. De ez nem csak szöveti szinten történik meg, hanem amint látjuk itt, agyi szinten is ugyanezt fogjuk látni. Tessék megnézni ezt a baloldali alsó, csak az alját rajzolom, meghatodom, ugye egérrel rajzolni még nem tanultam meg. Nézzük meg ezt, és nézzük meg a mellette levő gócot, látható a különbség. Hát nyilván, ha valaki egy ilyen kicsi telefonon nézi, azon nem sokat fog látni. Úgyhogy jó lenne minél nagyobb képernyőre ezt kivetíteni, esetleg a televíziót arra használni, hogy képernyőként használja, mert még nagyon jó a televízió, mint képernyő, és akkor szépen nagyban látjuk az előadást. Tisztán. Tehát a baloldali góc, az látjuk, hogy sötétebb, meg látunk egy ugyanilyen gócot itt jobb oldalt is, ami egy sötétebb volt. De ez nem agydaganat. Ez csupán egy agyi, egy körülírt ödémás góc, Hammeri góc. Mondhatnám azt is, hogy konfliktus marker. Nem tumor marker, hanem konfliktus marker. Na jó, folytassuk azzal, hogy mit is látunk a koponya CT-n. Ott is ödémát láttunk. Tehát hogy történik meg minden? Megtörtént érzelmileg a konfliktusnak a megoldása, lélek, agyi szinten ott az ödéma, szervi szinten ott az ödéma. Ez nem örökre tart, mert hála Istennek, jön az epileptoid krízis, mondom krízis, tehát nem biztos, hogy tetszeni fog, ami történik. És ebben a krízisben a legfontosabb dolog, hogy ez az ödéma az agyi relékből kipréselődik, tehát először az irányító központot hozzuk rendbe. És miért krízis az epileptoid krízis? Azért, mert a tünetek itt fokozottan jelennek meg, rövidítve és intenzíven. És akkor itt lesz az epilepsziás görcsroham is, és mivel ez egy jellegzetes krízis, ezért nevezte Hammer doktor epileptoid krízisnek a szervi szinten jelentkező megoldás kellős közepét, amikor izmokról van szó, az meg epileptikus krízis, az epilepszia pedig egy elválasztási konfliktus és egy mozgással kapcsolatos konfliktus együttes megoldása. Tessék megnézni epilepszia és Dravet szindróma című előadást.
Tehát a krízisben mi történik? Megint felmegy a vérnyomásom, vagy felmegy a pulzusom és tüdődémám lesz, vagy lemegy a pulzusom és megáll a szívem. Ez így, azért így a kihegyezett dolgok, nem kell megijedni, mert nem mindig történik. Ez meg csak bizonyos esetekben, akit érdekel, utána néz. A vesegörcs, az epegörcs, a mélyvénás trombózis, stb. Ezek mind ilyenkor jelentkeznek. És a gyönyörűség az, amikor egyszerre több program oldódik meg, és akkor nagyon ijesztő képet fogunk kapni, mert a betegnek eszméletvesztésére rángatózni fog, pisikaka, kimegy magától, esetleg hányik és egy agyot, és teszem azt, még be is sárgul. Na és akkor mi a feladat? Hát pezsgőt bontunk, mert túl van az epileptoid krízisen, vagyis a gyógyulás kellős közepén a legnehezebb részen. Tessék ide nézni, ez itt a legnehezebb rész, a közepe. Aki ezen túl van, az már tényleg megnyugodhat, mert miért? Mert ami hátra van, az már csak a hegesedési fázis. És én ezzel tisztában vagyok, hogy most olyan fáradt leszek, mint a kifacsart mosogatórony, akkor én ettől nem fogom szarul érezni magam, és csinálok egy vastag bélprogramot, nem fogok ellenszegülni, és nem emelek a cukrot miattal, nem fogok egy csomó dolgot megélni feleslegesen, egy csomó hülyességet, bocsánat, de ez van. Ahelyett, hogy örülnék neki, hogy most már néhány nap, vagy egy-két hét, és kimegyek, eljutok a program végére, nem csinálok még újabb-újabb őrültségeket. Akit érdekel, megnézi a Miért akad el a gyógyulásunk című előadást. Nos akkor, ismét látjuk a Hammer iránytűt, de most már tudjuk, hogy mi történik ez alatt ezek alatt a fázisok alatt. Ugye a konfliktus aktív fázisban vagy sejtet szaporítok, vagy sejtet sorvasztok, vagy működést változtatok. Tessék megnézni, itt vannak agytörzs, kisagy, agyvelő, stb. Mit fogok csinálni a megoldás követő fázisban? Hát a felesleges sejteket lebontom, a hiányzó sejteket visszaépítem, és a működést meg visszaállítom. További részletekben nem megyek bele, mert akkor sose érünk a végére. Mindez nem véletlenszerűen történik, hanem nagyon konkrét oka van, mégpedig az, ahogyan mi kialakultunk a megtermékenyítés után. Mindenki remélem tudja, hogy nem a gólya hozta, hanem megtermékenyített petesekből alakult ki minden sejtje, minden szövete. Hogy ki csinálta ezt, az egy másik kérdés, de szólnék, hogy nem apu és nem anyu csinálta. Amikor a szedercsíra állapotból kialakul a három csíra lemez, ezt a képet Hammer doktor így ábrázolta, kívül van normális a külső csíra lemez, vagy ektoderma, belül van sárgával a belső csíra lemez, vagy endoderma, és középen van a mezoderma narancssárga színnel jelölve ott. Van ebben valami érthetetlen? Külső, belső, középső. Ezekből a csíralemezekből alakulnak ki meghatározott szervek, tehát a külső bőröm az mindig az ektodermából fog kialakulni, és a vastagbelem nyálkahártyája pedig a belső. Tehát itt rend van. Ez egy olyan megnyugtató dolog, hogy a biológiában rend van, és hierarchia, és nem demokrácia. Hierarchia. Mert megvannak, itt vannak az agyi központokról grafikus képek, ez ugye egy nyílirányú metszet, ezek pedig, amikor itt megnézem, akkor ezeket a dolgokat látom, amiket itt látok. Tehát most ebben nem megyek bele részletesen. Aki ezt akarja, részletesebben megtanulhatja. Megértheti, a lényeg az, hogy minden sejtemnek megvan az agyi képviselete irányító központja. Vagyis nincsenek metasztázisok, nincsenek áttétek. Leginkább csontmetasztázisról beszélnek, meg tüdőmetasztázisról. Miért? Mert ha rámhozzák a frászt azzal a diagnózissal, hogy rák, akkor rögtön megijedek, hogy ja Istenem, meghalok.
és a tüdőm sejtjei szaporodni fognak, hogy még nagyobb felületen kapjak levegőt. Tessék megnézni a tüdőről szóló előadást. Ha leírom magam a bányász béka feneke alá, akkor elkezdem a csontokat sorvasztani, mészteleníteni, és ezek az elmésztelenedett részek az önleértékelésnek a jelei, és nem metasztázisok, mert nincsenek metasztázisok, ez biológiai képtelenség. Az egész melóban nem vagyunk egyedül. Tehát sejtekből vagyunk felépítve, amelyek működnek, ugye? Amikor a konfliktus aktív fázisban sejtet építettem, az agytörzs és a kisagy által vezérelt programomban, mi fog segíteni a lebontásban, a felesleges sejtek lebontásában? Na vajon mi fog segíteni? A gombák és a gombabaktériumok, vagy TBC baktériumok. Tehát ezek pontosan annyian lesznek, ahányra szükség van a lebontáskor. Se több, se kevesebb. Jött a kedves Lajoska, Louis Pasteur, és kijelentette, hogy ők a hibások. Vagyis ha valahol tűz van, akkor a tűzoltó a hibás. Mert mindig a tűz van, ott a tűzoltó. És ráfogjuk, hogy a tűzoltó okozta a tüzet. Ez körülbelül ugyanaz a logika. Nem ők a hibások, ők csak segítenének nekünk lebontani a felesleges sejteket. Vagy az agyvelő és az agykéreg által irányított programok, amelyek a sejtekre hatnak, azoknál mindig először sejt mínusz lép fel, tehát sorvadás vagy éppenséggel fekélyesítés, és ezeknek a visszaépítésben fognak segíteni, vajon kik? Hát a baktériumok, meg a vírusok. És akkor mi az a humán papilloma vírus, drága hölgyeim? Az akkor jelenik meg, mutatom, pontosan itt az exudatív fázisban jelenik meg a humán papilloma vírus, mert végre megoldásba került az, hogy a Jenő talán most már hűséges társam lett, és nem csal meg. Tehát amikor meg akarom fogni a Jenőt biológiai szinten, hát akkor azon a bizonyos szervén próbálom megfogni. Ehhez viszont ki kell tágítani a megfogó részt, ugye, hölgyeim, akkor érthető, hogy miért alakul ki a mély szájon a fekély, és utána pedig ennek a visszaépítése, megjelenik a HPV, és azt mondják, hogy ő a hibás. Szóval jó lenne a gondolkodásunkat pontosan úgy, ahogy az előbb is mutattam, de már többen vagyunk, és még egyszer megmutatom, 180 fokkal megfordítani, és pontosan fordítva vannak a dolgok, mint ahogy ezt tanították. Üdvözlök mindenkit, aki a 400. jelentkező után lépett be. Miért vannak krónikus betegségek? Na vajon miért? Pontosan azért vannak, mert nem, el se jutottam a konfliktus lezárásáig. Látjuk? Le van zárva? Nincs. Nem jutottam el a konfliktus lezárásáig, tehát még mindig függő konfliktus aktivitásban vagyok. És ennek megvannak a tünetei, most nem megyek én ebbe bele. Van egy könyv, majd bemutatom, akit érdekel, megérti a krónikus betegségeket, hogy miért és hogyan alakulnak ki. Van olyan, hogy függő gyógyulás, ez egy kicsit görben illet, és azt látjuk, hogy ezek a kék szakaszok, ezek a kis pöttyök, ezek érem szépen csak sinek, amik túl gyakran érkeznek. Tehát átmentem én a megoldásba, teszem azt, megváltoztak az életkörülmények, hála a Covidnak, csak éppenséggel elfelejtettem érzelmileg lezárni. Ahogy azt már elmondtam, 5 pontban. Leginkább hálával. És megbocsátással. És akkor a függő gyógyulás azt jelenti, hogy nem tudom a programot végigvinni, mert ha végigvinném a programot, akkor itt lenne egy szép epileptoid krízisem, hegesedés, és akkor van vége a programnak. De hát ez nem jutott, idáig nem jutottam el, mert elakadt a lemezjátszón a tű. Hát már hiába mondom, hogy elakadt a lemezjátszón a tű, mert aki nem bakelit lemezen hallgatta a 10 000 lépést az omegától, az nem tudja, hogy milyen, ha elakad a lemezjátszón a tű. Policiklikus lefolyás. Azt kérem, csak annyit jelent, hogy ismét és ismét és ismét
Az egész programot végigcsinálom. Mert ugyan eljutottunk a végéig, látjuk itt, eljutottam a végére, de újra indul. De miért? Hát mert nem zártam le érzelmileg. Itt ritkán jönnek a sínek, mondjuk csak tavasszal és ősszel fáj a gyomrom. Vagy csak mikor a házfa virágzik, akkor vagyok taknyos. Ezek azok a történetek. Tehát mit kellene tenni? Még egyszer, mi a legfontosabb megoldási kulcs, amiről eddig is szóltam? Zárjuk le békével a napjainkat. Föl nem tudjuk fogni, hogy mekkora, de mekkora a segítséget nyújtunk. Ez a táblázat itt a hátam mögött, pontosan a színeivel is, ábrázolja a három csíra lemez külön programjait, amik különben nem indulnak el, csak ha én benne maradok a konfliktusban. Most ez a táblázat egy fantasztikusan logikus rendszer, és aki nem ez szerint gondolkodik, hanem szervekben gondolkodik, az soha nem jut el a megértéshez. Ez egy fantasztikus táblázat. Én 2 évig teszteltem, bocsánat, kedves Gerd, mert annyira egyszerű, hogy hihetetlen volt. És az akadémikus orvosnak azért tűnik hihetetlennek a germán gyógytudomány, mert annyira kézenfekvő, hogy nem tud mit mondani. Ha szarul érzem magam, vastagbélrákot fogok csinálni, mert a biológiám meg akar szabadítani a kakitól. Már bocsánat, de nem úgy szoktunk fogalmazni, hogy széklettől beszennyezve érzem magam. Hanem mindenki úgy gondolkodik, és így mondja ki. Na ez a program pontosan itt lesz megtalálható a sárga színnel jelzett oszlopban. Az agytörzs irányítja, és falad konfliktus a kaki. Hú, hát mit mond ez a Hammer doktor? Nem, kérem szépen, Hammer doktor elmondja, hogy a falad konfliktus, az azt jelenti, hogy minden, ami a túléléshez szükséges nekem. Mi kell a túléléshez? Mindenki tudja. 5 dolog. Levegő, víz, táplálék, fény és hang. És ebben hol vannak a ki? Ott van, hogy ettől én meg akarok szabadulni. A falatot meg kell szerezzem, de a kakitól meg kell szabadulnom. Hoppá. És ez még mindig a tápcsatorna. De a legsúlyosabb dolog itt a magány és egzisztenciális konfliktus, amiről legalább 5 előadás van. Nem megyek bele, visszatartjuk a vizet, és az ödéma fog megölni. Kérem szépen, az ödémásodás nem tisztító kúra. Ma olvastam egy levelet, hát csak így néztem. Úgy fogom föl, hogy az ödémák, amik megjelenek bennem, azt a tisztulásomat fogják csinálni. Kérem szépen, túl sok az öblítővíz, jó? Eresszük ki a vizet a szervezetünkből, nincs annyi vízre szükségünk a szervezetünk, pontosan tudja, mennyi vízre van szükség az exudatív fázisban, és zárjuk le a magányt, a meg nem értettséget, az elszigeteltséget, az egzisztenciális konfliktust, mert csak levegő, víz, táplálék kell a túléléshez, jó? Jaj. A narancssárga oszlopnak a felső részében a kisagyi programokat fogjuk találni. Figyelem, vélt vagy valós támadás, vélt vagy valós bemocskoltság. Miért? Mert a nagy okos agyunk nem tud különbséget tenni a valóság, az álom és az illúzió között. Ez hatalmas probléma a megbetegedésben, és hatalmas segítség a gyógyításban. Hogy hogyan? Külön téma. Tehát a lényeg az, hogy megértsük, hogy a biológia mindig a pillanatban él. És egy múltbeli történet is, vagy egy állandó félelem, állandó mit fog csinálni? Sejtépítés, mert kisagynál még mindig ugyanúgy építünk, mint az agytörzsnél. Építjük a sejteket. Megegyeztem. A megoldásba lebontjuk. Ide tartozik még egy aranyos dolog, a gondozási konfliktus, vagy amikor túlzásba visszük az aggódást. És ebből egy másik típusú emlődaganat lesz. Mi az aggódásnak az ellenkezője? Mert 2 vége van az érzésnek, mint a botnak. Vagy aggódok, vagy állandó vita veszekedésben élek. Ez is emlődaganatot fog okozni, csak szólok. Aztán itt van a narancssárga oszlopnak az alsó része.
Ezt viszont már az agyvelő fogja irányítani, és itt van egy egyenletesenek leírni, önleértékelés, egyenlő önpusztítás. Lehetséges, hogy a legtöbb előadás az önleértékeléssel kapcsolatos érzéseinkről és annak azok következményeiről szól. Tehát mit pusztítok? Ami a bőröm és a belem között van. Középső csíralemezen vagyunk. Érthető, miért fontos a csíralemez? És mi fejlődött ki ebből? A csontom, az ízületem, az izmaim, a haránt csíkolt izmaim, a kötőszövet és a zsírszövet. Az erekben benne van osztó, gyűjtő, nyirokér. Részletek a megfelelő előadásban. Az agykéreg által irányított külön programok itt vannak, külön a piros oszlopban, és van itt kérem birtok, birtokzónán kívüli konfliktus, elválasztási konfliktus és működésváltozás. A működésváltozás a táblázat alján van. Azt jelenti, hogy gátoljuk a működést konfliktus aktív fázisba, majd, ha megoldottam, visszaállítjuk a működést. Így lehet meggyógyulni egy bénulásból, egy agyvérzésből, egy cukorbetegségből, stb. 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 Akit érdekel, megnézi az erre szóló dolgokat. No de, mutatnék itt valamit. Hammer doktor táblázata ezzel foglalkozik, hogy mi van a konfliktus aktív, és mi van a megoldást követő fázisban. Értjük? Tehát az akut betegségekkel foglalkozik. Ha valakit érdekelnek a krónikus betegségek is, akkor ebből a könyvből megérti. Mert benne van nem csak a Hammer iránytű, hanem benne van a fel nem oldott konfliktus, vagyis függő konfliktus aktivitás, benne van a függő gyógyulás, és benne van a policiklikus lefolyás. Tehát ugyanaz a program, más és más néven fog futni, ha ezeket a variációkat beleteszem. Hát ettől szép az egész. Nyilvánvaló, hogy csíralemezek szerint van a dolog tárgyalva, épp úgy, mint a táblázaton, konfliktus típusokat is külön leírjuk, és ezeket külön elemezzük. Itt megköszönöm Rékának a segítségét. Esetismertetések vannak, és hogy lássuk, hogy hogy gondolkodik az akadémikus gondolkodás, és ezt mind hogyan látjuk a germán gyógytudománnyal, van néhány ilyen összefoglalás is ebben a könyvben. Nos, az ötödik természettörvény arról szól, amit mindenki meg tud állapítani, ha kinéz az ablakon, hogy mindennek értelme van, ami a biológiánkban történik, mert minden élőlény, legyen az nyuszi mókus medve, vagy valamilyen virágnövény, minden a túléléséért küzd. Érthető? És mi a betegség? A betegség csak az a része ennek az értelmes biológiai különprogramnak, ami a gyógyulásról szól. Vagyis értelme van. Most azon túl, hogy az az értelme, hogy helyreállítsa a szervezetünket biológiai szinten, vajon más értelme nincsen? Ugye azért gondoljunk bele, mi okozza a konfliktust? És akkor mire akar tanítani? Na jó, néhány ébresztő gondolatot elejtettem, csupán csak azért, hogy lássuk, hogy van megoldás, ha foglalkozni szeretnénk vele. Ugye Hammer doktor téziseit 98-ban elismeri a Nagyszombati Egyetem. Ott 7 beteget vizsgáltak meg, germán gyógytudomány törvényei szerint, és mindenben, de mindenben Hammer doktornak volt igaza. Ezután összefoglalták, kiadták ezt az igazolást, hogy hát igen, ezzel foglalkozni kéne, de azóta se foglalkozik vele a hivatalos medicina, vajon miért. Ha megnézzük azt a 37 perces riportot, aminek az a címe, hogy Szabadságot a léleknek, tudástár, videók, ébresztő, akkor
meg fogjuk érteni, hogy miért. Nos, akkor kezdjünk bele rögtön a legnehezebb részbe, ami a viselkedés változásoknak az alapja. Három különböző dolgot kéne megkülönböztetni, vagyis megérteni. A konstelláció, ugye a csillagok állása is konstelláció, de itt nem a csillagok állásáról beszélünk, hanem a fel nem oldott konfliktusok állásáról az agyunkban. Amikor a két agyféltekének az egyik és a másik oldalán is ugyanazon a szinten van egy-egy feloldatlan konfliktus, akkor ezek az egymással szemben elhelyezkedő és párhuzamosan futó fel nem oldott programok mit fognak csinálni? Viselkedésváltozást fognak okozni. A viselkedés változásokról és a pszichózisokról külön könyv kapható. A pszichózis, ugye ez akkor fog föllépni, amikor már mindkét góc egyszerre aktív. Ugye erre utaltam a vendégkönyv bejegyzésében. Amikor már skizofréniáról beszélünk, tudathasadás, azaz az állapot, amikor már a két agyfélteke nem ugyanabban az ütemben gondolkodik. Azt érzi a beteg, hogy van benne két személyiség. És változik a viselkedése, mitől változik? A sineknek megfelelően. Szóval, meg fogjuk érteni a végén, hogy hogyan jutunk el a viselkedés változástól a megfelelő gyógyulásig. Amikor ezt a képet kivetítem, akkor mindig úgy elgondolkodok rajta, hogy hát erről egy egész napot tudnék beszélni. És erről tényleg egy egész napot kell beszélni egy germán gyógytudomány alapszintű képzésen is. Mégse tudunk mindent elmondani, de ami a kérdések alapján beérkezik hozzám, arra mind válaszolok, mert a tanfolyamok a hallgatók kérdésein alapszik. Ezért nincs két egyforma tanfolyam. Mert én még nem voltam olyan képzésen, ahol megkérdezték volna, hogy mi a kérdésem, én viszont megkérdem. Szóval ezt a képet úgy kaptuk, hogy itt csináltunk az agyalappal párhuzamosan, de most már magasabb szinten, mondjuk ezen a szinten csináltunk egy metszetet. Rendben, és ezt a metszetet pedig ide kivetítettük. Nos, akkor megkaptuk az agykérgi mezőket, és ha tudjuk, hogy van egy frontális, vagyis egy homloktáji mező, itt van lilával bejelölve, ami a kék színnel jelzett mozgató központ előtt van. Ezért hívjuk premotoros, egy kicsit rosszul sikerült, még egyszer berajzolom, tehát itt van a kék színnel a motoros, ez pedig a premotoros, vagyis a mozgató központ előtti lebeny. A motoros után jön az érző, vagy szenzoros központ, és nyilván ami mögötte van, az posztszenzoros mező lesz, ami pedig itt van sárgával a végén, az a látókéreg. Ha ezeket itt jelölni akarom, akkor a kérgi részen úgy a homlok és a nyakszirti lebeny az, ami foglal, tehát itt van ez a nyakszirti lebeny, ez van hátul, és ez van elől. A szemből jövő félelmek a homlok központban, tehát ebbe az 1-es-2-essel jelzett relébe fognak csapódni, a múltból érkező félelmek pedig innen a 13, 14, 15 és 16-os relékbe fognak csapódni. Lásd, szemről szóló előadás. Na de mi van azzal, ami a kettő között van, és azt most már kihozom. Ezek azok a zónák, amit úgy hívunk, hogy birtokzóna. A birtokzóna, az tehát itt van, az agykéri reléket pedig itt látjuk külön a jobb felső sarokban.
Húzónak speciális területe az agykéregnek, ezek a itt lévő gócoknak, mert itt a biológiai kezűség, a paciensnek a neme, a hormonális állapota az, ami meghatározza, hogy mi és hogyan fog történni, és a második konfliktus becsapódása után jön a mérlegszabály. Tehát, ha van a paciensnek neme, akkor nyilvánvaló, hogy van külön egy nőies baloldal, és jobb oldalt egy férfias birtok zóna. Mert más típusú konfliktusokat élnek meg a fiú férfiak, és más típusú konfliktust a nők. Miért? Mert más a feladata a férfinak, és más a feladata a nőnek a fajfenntartásban. Bocsánat, de a fajfenntartáshoz még mindig egy férfira, meg egy nőre van szükség. Ennyi. A részleteket tanfolyamon kifejtem, hogy hogy és mint. Itt van a nőies birtokzónában a rémület-félelem konfliktus, az első kettő. Aztán van külön a szexuális konfliktusnak a reléje, az identitás és a területkijelölési konfliktusnak a reléje. A túloldalt a férfias birtokzónába, az első kettő relé, birtokféltés becsapódásának a helye, a második, a középső, a legnagyobb az a birtokvesztés konfliktusnak, az alatta levő a birtok bosszankodás, és az utolsó a terület kijelölés. Ezeket még majd megértjük, de ahhoz, hogy az autizmussal foglalkozzunk, meg kell értenünk a konstellációnak a kialakulását. Mi fogja meghatározni, hogy hova csapódik be a hámeri góc? Kérem szépen, a kezűség és a paciensnek a neme. Ezek nem változnak. Most nem menjünk bele abba, hogyha valaki átoperáltatja magát, akkor is a genetikailag az még XY kromoszóma lesz. Tehát a páciensnek a neme és a kezűség, ez nem változik. Most maradjunk a józan élet mellett, és ne az extrém dolgokkal foglalkozzunk. Az érzelmi változást ugye nyilván a konfliktus tartalma fogja meghatározni. Tehát hogy a bosszankodási konfliktusnak megvan a helye. A területkijelölés érzésének, konfliktusának megvan a helye. Tehát maga a konfliktusnak a témája, ez már meghatározza szintén, hogy hol jelenik meg a hámeri góc, mert erről beszélünk, viszont ez befolyásolja még a hormonális állapot, ami viszont változhat. Mert ugye nem mindegy, hogy hormonálisan aktív vagyok, vagy már passzív vagyok. Lehetek passzív, akkor is, ha gyógyszert szedek, ha kemoterápia alatt vagyok, ha megműtöttek, stb. Tehát nem csak a beérkezett klimax, női vagy férfi klimax, az egyetlen hormonális állapotváltozás. Tehát ez, vannak dolgok, amik nem változnak, és vannak dolgok, amik változnak. Na most kérem szépen, az első konfliktust mindenki a saját nemében éli meg. A kisfiú kisfiúként, a leány leányként, és mivel a birtokzóna, amikor becsapódik az első birtokzónás konfliktus a megfelelő helyre, mondjam úgy, hogy kiüti a saját rezgéséből, mert az agynak is megvan a saját rezgése, a májunknak is megvan, a vesénknek is megvan a saját rezgése. Nem akarok tovább vinni a gondolatot, hogy minden rezgés, hullámzás, stb. Tehát amikor ez kiütötte a megfelelő rezgéséből, akkor onnantól kezdve, az az oldal, ahova ez becsapódott, ez az oldal nem fog részt venni, ez lezár. Az egész oldal lezár, és ebből következik, hogy megváltozik a viselkedése, mégpedig a nemnek megfelelően. Visszalapozok egy pillanatra, hogy mindez érthető legyen. Tehát, ha most függetlenül, hogy fiúról vagy lányról beszélek, egyezünk meg,
ha egy konfliktus lezárja a férfias birtokzónát, akkor milyen viselkedésű lesz az illető? Nőies viselkedésű lesz. Ha egy konfliktus lezárja a nőies birtokzónát, mert olyan konfliktus csapódott oda be, akkor milyen lesz a viselkedése? Férfias lesz a viselkedése. Remélem, hogy ez így érthető. És akkor érthető az is, hogy az első konfliktus becsapódása után mi lesz? Másodfarkasról beszélünk, mert a kislány már kisfiúként viselkedik, a kisfiú meg kislányként viselkedik, és elindul a konfliktus tömegnövekedése, ugye? Még nincs lezárva a konfliktus. Rendben. A második birtokzónás konfliktus, amikor becsapódik, az nagyon fontos, hogy leáll az első konfliktusnak a konfliktus tömege. Ez tovább nem nő. Ez egy nagyon lényeges dolog, de a hangulatváltozást a mérlegszabály fogja befolyásolni, azért tettem ide egy mérleget. Na most, játszunk egy kicsit. Mi történik, ha a nőies birtokzóna konfliktussal kerül sínre? Az történik, hogy ez lezár, tehát mondjam azt, hogy a mérleg itten lezárt, és férfias lesz az illető viselkedése. Mi történik akkor, ha a konfliktus férfias birtokzónába csapódott? Akkor azt jelenti, hogy lezár a férfias viselkedés, nőies lesz a viselkedés. Tehát, amikor már a két agyfélteke nem ugyanabban az ütemben gondolkodik, akkor tudathasadásról vagy skizofréniáról beszélünk. Azért mondja Hammer doktor, hogy skizofrén konstelláció. De nem csak ennyi történik a második birtokzónás konfliktus után, hanem leáll az érzelmi fejlődés. Ez egy nagyon lényeges dolog. Az illető gondolkodása nem áll le, de az érzelmi fejlődése igen, tehát felnőttként úgy fog viselkedni, mint egy gyerek. Ennek megvannak a biológiai jelei. Drága uraim, ha látunk egy gyönyörű baba arcú hölgyet, nem biztos, hogy ő lesz a tökéletes partner. El kell vele beszélgetni. Mert teljesen baba arcú, és úgy viselkedik, mint egy gyermek. A baba arc a jobbkezes kislányoknál kialakul az első konfliktus után, a balkezes kislányoknál a második konfliktus után. Ugyanúgy csak a lányoknál ki fog alakulni a férfias vál. Tehát ez is mutatja, hogy az illető legalább két birtokzónás konfliktuson túl van. Fiúknál viszont lekerekített vál fog kialakulni. Ott is van baba arc, az ártatlan angyalka pofája, meg hozzá az ejtett vála, még rimmel is. Ez nagyon szép, csak nem biztos, hogy családapának való, drága hölgyeim. Ezt jól lenne megjegyezni, már így indulásból, tehát nem árt a germán gyógytudományt idejében megismerni. Ne feledjük el, hogy mindig az utolsó konfliktus oldható meg. És ezért nem járunk családállításra. Ahol beleásnak a gyerekkoromba, a pszichológus is ezt csinálja, és aztán olyan dolgokban mászik bele, amit nem szabad feloldani. Ugye mondtam, az első konfliktus tömegét a második fogja lezárni. Vannak még egyéb törvények, amit külön a birtokzónákról szóló előadásban részletezek. Itt most csak annyit mondok el, ami feltétlenül szükséges az autizmus megértéséhez. És akkor jön minden a hormonális változása, minden a feje tetejére áll. Mert a hormonális változással megváltozik a konfliktusoknak a tartalma, megélése, a szervi válasza és a megoldás sorrendje. Ez gyönyörűen borít mintát. Tehát mondjam azt, hogy ez azt jelenti, hogy a jobbkezes nő a hormonális változás után jobbkezes férfiként fog működni, a balkezes nő balkezes férfiként. Akinek van a karmesteri pálca a kezében, ugye tudjuk, hogy a nagymamának.
Ezért. Tehát innentől világos a képlet. További részletekben nem mennék bele, mert van még tovább, mármint a második birtokzónás, a második konfliktus becsapódását követően, mert jönni fog a harmadik, a negyedik, az ötödik, a hatodik, stb. A lényeg az, hogy megértsük, hogy ha az egyik oldal le van zárva, ugye, és éppenséggel a viselkedésen férfias, vagyis mániás, akkor a második konfliktus csak ide tud becsapódni, ez lesz a második konfliktusnak a helye, ha a baloldali le volt zárva, és fordítva. Tehát itt nem az számít, hogy anya-gyerek meg partner oldal, mint a többi oldalnál, nem. Azért mondtam, hogy a birtokzónákra speciális törvények vonatkoznak. Nos, a szexuális rallynek a lezárása, amit itt ábrázoltam, azt jelenti, hogy a legmagasabb szinten gátolva van egy hölgynek a szexuális működése, tehát nem lesz peteérése sem. Mert ez a központ hat a petefészkekre, és nem lesz peteérés. És nem lesz menstruáció. És lehet, hogy egy balkezes hölgynek 9 hónapig nincs menzesze, kiderül, hogy nem várandós, nem is terhes, csak nincs. Aztán 9 hónap múlva megint lesz, mintha mi sem történt volna. Na, ezek azok a dolgok, amire egy mai nőgyógyász nem tudja a választ. Egyszerűen azért, mert a mérleg átbillent, mert a jobboldali birtokzónába becsapódott konfliktusa került sínre, és ebből adódóan megjött a menzesze. Tehát ezeket a dolgokat csak és kizárólag ezért mondtam el, hogy megértsük. Na de mi van a harmadik konfliktus becsapódásával? Itt már az számít, hogy hogyan áll a mérleg, és hogy jobb vagy balkezes vagyok-e biológiailag. És akkor a kezűségről, a biológiai kezűségről tudnunk kell, hogy mindenki vagy jobb, vagy balkezes. Két balkezes nincs. A tünetek, a szervi tünetek úgyis hajszál pontosan megmutatják. Hammer doktor, amikor Norvégiába ugye száműzték, és kiment Norvégiába, mert az nem tartozik az Unióhoz, mert börtönbe zárták azért, mert ő ingyen tanácsot adott betegnek. Amikor ugye nem tudott találkozni a beteggel, akkor kért egy fényképet tőle, hogy hogyan tapsol, tapsoljon, és lássuk, hogy hogy van a keze, mely keze van felül. A tapsteszt, hogyha nem figyelek oda, és teljesen spontán csinálom, és egyik kezemmel belek a másikba, akkor az a kezem, amelyik felül van, az a kezűséget mutatja. Persze, nagyon sok embert átneveltek, hogy jobb kézbe fogjuk a ceruzát meg a kanalat, vagy nem nevelték, de mivel a többi úgy csinálta, ő is úgy akarta csinálni, hogy ne lógjon ki a sorból. Elég súlyos dolog, ha már gyerekkorban ekkora megfelelési kényszerben élünk. Zárója bezárva. A kezűség nem változik. És ha valakinek most menjünk csak elválasztási konfliktusra, mert az elválasztási konfliktus az nem birtokzónás konfliktus, de agykéreghez kötött. És valakinek teszem azt, a jobb kezén a kéz háta, bal kezén meg a tenyere ekcémás. Most találtam ki. Tehát jobb kéz kívül, bal kéz belül ekcémás. Mit jelent ez? Nem is csináltatok tapstesztet, csak megkérdezem, hogy ki az, akivel nagyon szeretnél szorosabb, közelebbi kapcsolatot, hogy közelebb legyen hozzád, és ki az, akitől már eleged van, és azt szerint, ha minél távolabb kerülne tőled. És jön a válasz. Ha azt mondja, hogy szeretném, ha a főnököm minél messzebb legyen tőlem, a jobb kéz hát érintett, és ez azt jelenti, hogy ő jobbkezes,
mert a partner oldal megmutatja, hogy milyen kezű vagyok. Nyilvánvaló, a bal kéz belülről meg azt jelenti, elmondja a beteg, nem beszélem én bele senkibe se, hogy az édesanyját vagy a gyerekét szeretné magához közelebb tudni. Ennyi. Ha balkezesről beszélek, annak a baloldali tünete lesz az, ami partner oldali, tehát ő a bal kezen fogja a partner oldallal kapcsolatos tüneteket lereagálni, és a jobb kezén lesz az, ami anya, gyerek és önmagáról szól. Ennyit a kezűségről. A kisagyi dolgokban mindent megtalálok. Na most akkor. Tehát van már két konfliktusom. Egy jobb oldalon, egy bal oldalon. Érkezik a harmadik, de birtokzónás konfliktusról beszélek. Ne felejtsük el. Hova fog becsapódni? Hát pontosan oda, ahol a mérleg most éppenséggel súlyozottabban áll. Tehát most itt átrajzolom a mérleget, a mérleg most így áll. Okay. Tehát a nőies birtokzónában van az a konfliktusom, ami éppen műsoron van. Sine. Jött a harmadik, az is oda csapódik, és emiatt a jobb kezes, az akár férfi, akár nő, egyre mániásabb viselkedése lesz, tehát férfiasabb, mert le van zárva a baloldal, a nőies birtokzóna, és fokozódik ez a történet. Ugyanez fordítva is igaz, ha mérleg fordítva állt, akkor viszont az lesz a dolog, hogy a jobbkezes egyre depresszívebb lesz. Hát ha valaki azt mondja nekem, hogy kérem szépen, én már 10 éve depressziós vagyok, és senki nem tudott meggyógyítani, akkor nála a mérleg így áll. Tehát le van zárva a férfias oldal, és a nőies oldal szabad és depresszív. És az illető tudti, hogy jobbkezes és egyre depresszívebb. Na most mi van a balkezesekkel? A balkezeseknek is a megfelelő helyre érkezne, tehát ahol le van zárva, ide érkezne, csak hogy itt jön a lóugrás, vagyis az ő konfliktusa gyönyörűen átmegy a másik oldalra, és azt a relét zárja le. Megéli az adott konfliktust érzelmileg, teszem azt, hogy bosszankodik, és mégis aranyere lesz az illetőnek. Tehát ez a balkezes férfira és a balkezes nőre jellemző, és ezek lesznek azok, akikre azt mondják majd a pszichiátrián, hogy hol mániás, hol depresszív, tehát bipoláris zavara van. Ennyit a bipoláris zavarról. Na, eljutottunk az autisztikus konstellációhoz, és most már nagyon lényeges, hogy megértsük ezt a konstellációt. Amint látjuk, két relé érintett. Az egyik a birtok bosszankodás, a másik relé, hát a másik fel nem oldott konfliktus, az pedig a rémület félelem. Nos, mi a helyzet? Ha a mérleg állása, tehát a birtok bosszankodás kerül sínre, akkor milyen lesz a hangulata az illetőnek? Depresszív lesz. Ha rémület félelem kerül sínre, akkor milyen lesz a hangulata? Mániás. A mániás, autisztikus ember a legtökéletesebb biorobot, mert 14-16 órát dolgozik hajszál pontosan. Amikor depresszív, akkor magába forduló, és valamit piszkálgat, főleg a gyerekről van szó, elmélyül valaminek a matatásában, és bámul a semmibe, bámul a világba. Ám mert doktor, még amikor ugye ezeket leírta a My Studentem, az még akkor nem került elő, az majd 2006-ban kerül elő, de annyit írt le az aranykönyvben, mert onnan fordítottam, hogy ha van kutyája,
egy gyereknek, abban a védelmezőjét látja, és annak elmeséli. Kimondja, hogy mi a baja, tehát megosztja, csökken ezáltal a konfliktus tömeg, és könnyebben megoldható. Tehát, ha egy 26 éves baba arcú főnökkel találkozunk, akinek gége asztmája van, akkor ne csodálkozzunk, hogy ő annyira tökéletesen csinál mindent. De mit jelent az, hogy rémületfélelem? Kérem, itt nagyon sok minden szóba jön. Minden, ami hirtelen, váratlanul történik, és a megszokott körülményektől eltér, ami kibillent engem a pillanatnyi nyugalmamból, az rémülettel tud engem eltölteni. Például valami hirtelen, hopp, és megijedtem. Ez egy teljesen normális dolog, nincsen ezzel semmi baj, ha nem maradunk benne a konfliktusban. Gondoljuk meg, hogy akkor mit él át egy baba, egy csecsemő, amikor a zümmög, idézőjelben ordít a porszívó, ordít a kint a felújítás miatt, mit tudom én, az ütvefúrógép, vagy betontörnek, vagy valami elviselhetetlen zaj, vagy éppen olyan magasan laknak, hogy a szomszédban levő haranggal egy szinten vannak, és akkor beindul a harang, mindenki megriad. Felnőttek már megszokták, de a gyereknek ez konfliktust okozó forrás. Most hirtelen elesek. Ez az aszfaltitis akutis, ugye? Vagy hátulról jön egy kutya, vagy szemből jön egy kutya, vagy tök mindegy. Hirtelen villámlás, dörgés, kiabálás, mit mondjak, bármi, ami váratlanul, meglepetésszerűen ér minket, és gyerekeket lehet ijeszgetni szörnyel, mumussal, Zsákos bácsival, rémtörténetekkel, és ezek nagyon veszélyes dolgok. Konzultációból tudom, hogy egy hölgy valami szörnyet látott rajzfilmen gyerekkorában. A mi időnkben még a Flintstone család volt a divat, meg a Foxy Maxi. De újabban olyan rajzfilmeket mutatnak, hogy a gyerek megborzadt tőle, és a látás vesztésének a háttere, gyökere, oka, foka innen indult. Mindig, amikor sínre került, látás vesztése lett a hölgynek. Szóval jó lenne odafigyelni, hogy egy gyermeket milyen körülmények közt nevelünk, egyáltalán pocaklakóként milyen konfliktusokat él meg az anyuka, és aztán, mikor a gyerek közegekhez kerül, tehát orvoshoz, most már ugye van neki szkafandere is, hogy barátságosabb legyen a találkozás, vagy éppenséggel rendőr, vagy tiszteletes úr, hát fekete ruhában van, végig gombolva, hát azért az nem egy barátságos megjelenés, de hogyha nyilván az emberből sugárzik a szeretet, akkor a gyerek ezen felül tud kerekedni. De mindenféle orvosi beavatkozás, vizsgálatok, vagy bármilyen olyan trauma, amitől, ahogy magyarul mondjuk, köpni, nyelni nem tudta. Hogy megértsük, hogy mi az, hogy rémület, félelem. Aztán van olyan, hogy birtok bosszankodás. Hát ez már ugye bosszankodás, mert mit jelent? Hogy a betörő már bent van a területemen, vagy éppenséggel a rivális. Hát bosszantó, hogy a szomszéd mindig akkor jön át, amikor én éppen nem vagyok otthon. Ugye? És udvarol a feleségemnek. Hát ez rettenetesen bosszantó tud lenni. Miért? Mert nem bízok a feleségemben. Hát ennyire egyszerű a dolog, mert félelemben élek, és nem bizalomban. Egy másik kérdés, hogy magamban mennyire bízok. Menjünk vissza a bosszankodásnak a kifejtésére. Miről szól a dolog? Gyerekkorban nem bosszantó az, ha megszületik a második gyerek,
Van köztük mondjuk 2 év vagy 3 év, és mindig a kicsinek oda kell adni a játékot, pedig az az én játékom. A gyerek nem tudja azt, hogy ezt meg kell osztani. De nem, ez az ő játéka, punktum. Nem tudja azt megérteni, hogy a vendéggyereknek oda kell adni a játékot. Hát mit keres ez az idegen itt a házban? Az én játékaim között. Ez egy teljesen normális biológiai hozzáállás, hogy a birtokához, a tulajdonához odaáll. És hát ott vannak ezek a fogadott baby szitterek, majdnem mást mondtam, és akkor hát, ha nem szereti a gyereket, akkor pontosan az ellenkezőit fogja mondani annak, ami történt a gyerekkel. Ez a gyereket rettenetesen bosszantja majd, és hát ugye kérdés, hogy a szülők kinek hisznek. Aztán jön az óvodás időszak, amikor újra, meg újra, meg kell küzdeni azért, hogy ki az én barátom, ki az, akivel nem barátkozom. Az iskolában van haver, aki mindig szivat engem, vagy van egy kisebb testvérem, akit nem tudok lerázni, és már serdülőkorban nem tudok a lányokhoz menni, mert vinnem kell a kisöcsémet is magammal, és egyezzünk meg, drága hallgatóim, hogy mennyire bosszantó volt az, amikor a tanár nem engedett minket nem figyelni. Hát ez írtó bosszantó lehet. Szóval, és mindenki, aki beleszól a dolgaimba, és bosszantó dolgokat követel. Na most, ez így általánosságban igen jól hangzik, de ott vannak azok a dolgok, amelyek sinen tartják az egészet. Tehát elég, ha meglátom, vagy olyan autót látok, amilyen neki van, és már sínre kerültem. A kérdés csak az, hogy ezeket a dolgokat miként éljük meg, milyen sorrendben. Azért itt a kezűség meghatározza, hogy mit milyen sorrendben élhetek meg. Mert egy jobbkezes fiú a birtokbosszankodást éli meg először, és ez lesz az, ami becsapódik a férfias birtokzónába. Hát, ami kiegyensúlyozott, ami tiszta minden, és férfias, nőies birtokzóna szabad. A kisfiú kisfiúként reagál a dolgokra. Tehát ő, mondjam azt, hogy arra nyitott, hogy bosszankodjon, és nem arra, hogy megijedjen. A megijedésre a lányok nyitottak, azért van a nőies birtokzónában ez a relé. Tehát ő hamarabb fog bosszankodni, mint megijedni. Jobbkezes fiúról beszélek. És a jobbkezes fiúnak akkor mi lesz a problémája? Hogy első lépésben kialakul a bosszankodás miatt egy relé itten a megfelelő helyen, lezár ez az oldala, már hogy fog viselkedni? Kislányként fog viselkedni. Innentől már nagyon könnyű lesz megijedni, és megélni az ijegységet, a rémület félelmet, és már készen van a konstelláció. A balkezes fiúknál ugye mondtam, hogy lóugrás van, és a megfelelő, a megélés az férfias, megéli a fiú, a balkezes fiú, mint a birtok féltést. Félti a játékát, félti az anyját, mert apu anyu egyfolytában veszekedik. De neki nem a férfias birtokzónába, hanem hova? A másik oldalra csapódik be, a birtok féltése, és lesz belőle gége programja. Vagy csecsemőként blokkolni fogja magát a beszéd kialakulását. Értjük? Tehát a balkezes fiú is egy férfias konfliktust élt meg, csak az épp a túloldalra csapódott. És akkor még férfiasabb lesz, mint volt, mert lezártuk a nőies birtokzónát, tehát a bosszankodás innentől kezdve már hogy mondjam, kapcsolt áruként magától jön. És már kialakult a megfelelő konstelláció. Mi van a jobbkezes kislányal? Hát ő még hercegnőként, nőként mit fog hamarabb megélni? A bosszankodást, vagy a rémületfélelmet? Hát kislányokat olyan könnyű megijeszteni, és bármivel,
A zsákos bácsitól a mutogatós bácsik bármit, ha lát, megrémül. Mondjuk, ha mutogatós bácsit lát, akkor még egy szexuális konfliktust is megél hozzá. Tökéletesen lezár a nőies birtokzónája, és innentől kezdve a bosszankodást sokkal könnyebben megéli, mint addig, amíg ő teljes értékű nő volt. Mi van a balkezes kislányal? Balkezes kislány az identitás konfliktust fogja megélni, tehát az, aminek itt van a reléje. Na de nem az identitás konfliktusban fog becsapódni, nem oda fog becsapódni, hanem a másik oldalra. És ettől még nőiesebb lesz, vagyis még depresszívebb. Tehát ez a konfliktus innen szépen a másik oldalon jelenik meg, mint becsapódás, és okozza a megfelelő szervi választ, epe, gyomorrelé, hasnyálmirigyrelé, ezek tartoznak ide. Nyilvánvaló, ha már a férfias zóna lezárt, a rémület félelmet nagyon könnyen meg fogja élni második konfliktusként. És ezek elegendőek ahhoz, hogy kialakuljanak a megfelelő konstellációk. Na de mi az, hogy identitás konfliktus balkezeseknél? Mit jelent? Azt jelenti, hogy nem tudja, ez egy biológiai identitás konfliktus, hogy tisztázzuk a dolgokat. Azt mondják otthon, hogy olyan vagy, mint egy fiú, vagy olyan vagy, mint egy kislány, vagy megnövesztik a kisfiúnak a haját és szalagot tesznek bele, ilyet is láttam. De egymásnak ellentmondó nevelési struktúra, ez annyit jelent, hogy apu más, apu engedékeny, anyu megnevelni akarja a gyereket, és már nem tudja, hogy kire hallgasson. Nem tudom, hogy kire hallgassak, nem tudom, kihez tartozom. Elvált szülőknél, hát aztán egy hét anyunál, egy hét apunál. És én akkor kihez tartozom valójában. Tehát ezek mind identitás, konfliktus tartalmak, helyzetek, és hát ide jönnek a kamaszkori énkép problémák. Ott aztán hatalmas, hát hogy mondjam, korszakon mennek át a gyerekek, amikor a kamaszkorba érnek, és ahogy azt mondani szoktam a szülőknek, hogy kérem szépen, ezt minden szülőnek ki kell bírnia, hogy a gyermeke éppen kamasz. De ha már felnőtt korban is vagyunk, akkor a kérdés az, hogy most én kihez menjek, hamarabb anyámhoz menjek, lenyírna a füvet, vagy hazamenjek és vásároljak be a feleségemet. De a legaranyosabb identitás konfliktus egy nő részéről az, amikor kamaszodik a fia, apu meg a fiú egyfolytában hát harcban állnak, ugye? És imádja mind a kettőt, és nem tudja, kinek adjon igazat, a fiának vagy az apjának. Mind a kettőnek igaza van. Egyezzünk meg, hölgyeim, és ne csináljunk biológiai identitás konfliktust, jó? Mert nem éri meg. És mi az, hogy birtok féltés konfliktus? Mert ugye balkezeseknél ez van a birtokféltés a fiúknál, és ez ugrik át ugye a túloldalra, ez már az előbb jelöltem. Ez azt jelenti, hogy megjelent a rivális, és nem vagyok hajlandó osztozni a riválison, a riválissal semmin sem. Féltem azt a helyzetet, amiben vagyok, féltek egy szemét, hogy jaj, Istenem, mi lesz vele, féltek egy szerepet, amit betöltöttem, hogy meddig töltöttem be. Minden, ami gyakorlatilag birtokhoz kötött félelem. Kérdés, hogy mit birtokolhatok? A munkahelyemet, a családtagjaimat, az autómat, a házamat? Értjük? Tehát minden, amiről azt hiszem, hogy az az enyém, és féltem, hogy valami azzal történik. A magaménak tudom és félek, hogy elveszítem, vagy elveszik tőlem, vagy megszűnik létezni, másé lesz, lenyúlják, stb. Ez mind a birtokféltésnek a témakörébe tartozik, mint félelem. Tehát megértettük az autisztikus konstellációt, hogy hogyan alakul ki. Ez a négy félelem, tehát az alap.
De a relé, ami érintett, az a rémületfélelem reléje és a bosszankodás reléje. Ebből lesz az autizmus. Igen. Hát a mai megfogalmazásban egy átfogó fejlődési zavar, vagy akinek úgy tetszik, pervazív. Hát miért ne használjunk idegen szavakat? Ettől leszünk tudományosak. Átfogó fejlődési zavarról szól. Mi? Miért érinti a kommunikációt? Vajon miért? Mert a rémület félelem az a beszédközpontba csapódik be, azért van két központot, mert az egyik nyálkahártya relé, a másik izom relé, és nem fog tudni beszélni az illető. Ezt mindjárt látjuk a továbbiakban. Ha nem tudok beszélni, és teli vagyok félelemmel, ez fog segíteni a társas kapcsolatoknak a kialakításában? Nem. Megváltoztatja a viselkedésemet, természetes, meg az érdeklődésemet is. És a kognitív funkcióknak a fejlődése mit jelent egyáltalán? Azt jelenti, hogy a megismerés, az információ feldolgozás, a gondolkodás sérülni fog. Sérülni fog, mert nincsenek hozzá szavak, amivel ezt meg tudjam fogalmazni, és ha nincsenek szavak, akkor a gondolkodásnak nincsenek meg az eszközei. Tehát a szavaknak ott kell lennie. Ez olyan, hogy nem tudok beszélni kínaiul, mert nem ismerem a szavakat. Tehát amíg nincsen meg a megfelelő szókészletünk, addig nem fogunk egyről a kettőre jutni. Csak hogy érthető legyen. És kialakul hiperaktivitás, figyelemzavar. Vagy kialakul epilepszia. Ezek ilyen kapcsoltáruk, amik nagyon színezik a képet, mert az autizmus mint alapot van, és akkor ezek még mellé jönnek, és akkor már azt se tudják, hogy melyik statisztika, vagy milyen táblázat szerint miben rakják be szegény gyereket, vagy felnőttet. Szóval mi a lényeges, hogy ezeket milyen életkorban viseljük el, ezeket a félelmeket? Ugye fel kéne oldani őket, minden este el kéne beszélgetni a gyerekkel, és lezárni a félelmeit, hogy ez egy alapvető dolog lenne, ha már gyerekem van. És a sorrendiség is meg fogja határozni, hogy mi van. Tehát külön előadást tartottam az Asperger-szindrómáról, meg az ADHD-ról, vagyis a figyelemhiányos hiperaktív zavarról, és csupán csak emlékeztetőül van külön előadás. Mi tartozik az Asperger-szindrómához? Nézzük csak. Nem ismerős? Itt van az autisztikus konstelláció. Tehát ezért az aspergeres és az autista is viselkedésében lesznek közös jegyek. Tehát van egy autisztikus konstelláció. A másik, amit látjuk itten, ugye ez a mitomán, mitodepresszív konstelláció, tökéletes. Van egy kisagyi konstelláció, ami viszont arról szól, hogy érzéketlenné válik a dolgokkal kapcsolatban, és legalább egy motorikus konfliktus is kell, és itt is a sineknek megfelelően változnak a dolgok. De ha tudom, hogy az Asperger-szindróma ezekről a dolgokról szól, akkor már tudom, hogy mit kell keresni egy aspergeres gyerek vagy felnőtt problémájában. Ami nagyszerű, hogy nem érintett ezekben a konfliktusokban, amit látjuk, a két legfontosabb dolog, a szexuális relé és a birtokvesztés relé. Egyikben sem érintett. Tehát ezért ezek a dolgok megoldhatók. Miről szólt az ADHD? Meg lehet nézni előadásban ezt is, és akkor láthatjuk, hogy elválasztási konfliktus, tessék, itt van a szenzoros mezőben, és hát lehet neki egyszerre kettő, tehát két oldalon a elválasztási konfliktus, anyagyerek és partner oldal, és hát elég, hogyha egy hetet anyunál, egy hetet apunál vagyok, és az elválasztási konfliktus hol az anyuval, anya gyerek önmagam, hol a partnerrel, apuval élem meg. Mert aki nem anyám, nem a gyerekem és nem én vagyok, az mind partner. Apu is, a testvér is, meg a nagyszülők is. Elválasztási konfliktus. Motorikus konfliktus. Itt vagyunk a
Itt vagyunk a, bocsánat, visszahozom, véletlenül kattintottam, tehát itt vagyunk a kék mezőben, motorikus konfliktus, látunk itt bekarikázva egyet, látunk itt bekarikázva egy másik relét, és akkor csodálkozunk azon, hogy mozgászavara van. Van neki agresszív konstellációja, és itt ez a két relé érintett, és akkor hol dűkitörései vannak, hol önmagát fogja büntetni, és verdesni a fejét mondjuk a falba, vagy tépkedi a haját. Van egy lebegő konstellációja, amit itt látunk, mert érintett. Van neki birtokféltése is, meg van rémületfélelme is, és csak a nyálkahártya relé érintett, tehát jön a lebegő konstelláció. És van még egy mitomán konstelláció is, és egy megalomán konstelláció, mert hát miért ne legyen érintett még az agyvelő is, azt látjuk itt. Tehát amikor ezeket mind megértettük, akkor tudjuk, hogy mikkel kell foglalkozni. De a gyereknek a történetében, vagy a felnőttnek a történetében, ezek a konfliktusok mind-mind felhozhatók. És lehet, hogy már rég elmúlt, és le lehet zárni, és rengeteget tudunk segíteni. Ha mostan az autizmust így az ember fejlődésével, korával összefüggésben nézzük meg, hát akkor ugye tudjuk, hogy a csecsemőnél azt fogják észrevenni, hogy ő kevésbé érdeklődő. Mi a problémája? Hát a rémületfélelem konfliktus relé lesz az, ami miatt fél. Egy állandó szorongásban, rettegésben van ez a gyerek, és nem követi a mozgást, nem fog megfelelő időben elkezdeni beszélni, a beszéd később alakul ki. Tehát ha nincs szókincs, akkor mitől legyen beszéd? Hát ez a helyzet. És akkor mutogat kézzel, lábbal, de kevésbé aktív, és utánozni fog, mert ez a legbiztonságosabb dolog. Amikor már 2 éves, akkor még mindig nem formál szavakat, és eszembe jut a székely vicc, hogy 14 évesen szólal meg a gyerek, hogy sótlan a leves. Ez eddig miért nem beszéltél, mert eddig mindig jó volt. Szóval ez nem éppen ennyire egyszerű, hanem azt is észre fogjuk venni, hogy nem figyel a szólítják. Nem figyel. Nem érdeklik a játékok. Nem köti le a figyelmét a játék. Miért? Mert még mindig félelemben él. És ha valaki félelemben él, bocsánat, akkor tud relaxálni? Tud kikapcsolni, amikor zakatol az agyunk? Tudunk odafigyelni valami másra, ami esetleg könnyed dolog? Nagyon nehéz. És a szülők még biztonságot jelentenek, de aki a rémület félelmét okozta, vagyis a környezet, a többiek, azok nagyon, de nagyon bizalmatlanok. Velük szemben nagyon bizalmatlan lesz a gyerek. Tehát mi a probléma? Hogy sínen maradt a rémület-félelem konfliktus. És ez blokkolja a beszéd időbeni kialakulását. Ennyi a magyarázat. Csak hogy megértsük. Aztán 3 évesen az van, hogy most már keressük a biztonságot. Így van. És mi adja a biztonságot egy 3 éves gyereknek? Hát a megszokott dolgok adják a biztonságot, és ezért lesz visszahúzódó. És ha még van egy mozgással kapcsolatos konfliktusa is, akkor egy mozdulat számára, ami biztonságot okozott, azt újra meg újra ismételni fogja. De teljesen logikusak a következtetések. Tehát lehet, hogy maga a motorikus konfliktus lesz az, aminek a következtében megélte a rémület, félelmet és a bosszankodást. És akkor elég a motorikus konfliktus sínre kerüljön, és már is beindult a másik 2 is. Tehát itt azért ne úgy képzeljük el, hogy falak vannak az egyes relék között, azért vannak egymásra hatások.
Amikor közösségbe kerül ez a gyerek, hát akkor mi lesz? Hát még mindig a félelem miatt kerüli a társaságot. Kerüli a csoportokba való behúzódást. Inkább elzárkózik a közös munkától, és szokatlan érzelmi reakciói lesznek, mert nevet például, ha valaki sír, vagy sír, ha valaki nevet, ez teljesen szokatlan viselkedés lesz. Mivel nem alakul ki a társas kapcsolat már 3-6 éves korban sem, ennek meg lesz a következménye, ha 11 éves korban nem keresi a kapcsolatot a többiekkel. Ő lesz a kirekesztett ember, és lehet, hogy gúnynak a tárgya, tehát gúnyolódnak vele a gyerekek, nagyon, de nagyon kegyetlenek tudnak lenni egy-egy elesett vagy gyengébb embertársukkal, és ez megfokozza a bosszankodást. Viszont ha bosszankodás kerül sínre, akkor egyre depresszívebb, magába zárkózottabb lesz a viselkedése. És a nonverbális kommunikációja is elmarad, tehát nem tart szemkontaktust, nincsenek gesztusai, mert a félelem miatt, és hát ugye a két konfliktus lezárja az érzelmi fejlődést, tehát ha érzelmileg nem fejlődik, akkor hogyan reagálna megfelelően egy-egy kirívó helyzetben? Képtelen rá. Amikor jön a kamaszkor, hát az itt is egy hatalmas probléma lesz, de ugye mi a biológia? Túlélés és fajfenntartás. És melyik az erősebb ösztön? Hát bizony a fajfenntartás. Úgyhogy a nemiséget érintő dolgokban gátlástalanabbak lesznek, de az is előfordul, hogy teljesen zárkózott lesz. És akkor itt már újabb dolgok is megjelennek, mert nem szokott megállni két konfliktusnál, vagy háromnál az agyi térkép. Látunk olyan agyi térképet, hogy mindenre érintve volt, és innentől a sínek határozzák meg, hogy mikor, milyen viselkedésváltozás fog megnyilvánulni. Tehát beszűkül az érdeklődési köre, eddig se érdeklődött, most aztán azt éli meg, hogy a túlélés érdekében a teljes elzárkózás az, ami számára a biztonságot jelenti, de értelmetlen szokásokhoz viszont mereven tud ragaszkodni. Olyan dolgokhoz, amiben ő biztosnak érzi magát. Csak külső megfigyelőnek tűnik értelmetlen szokásnak. Érzékeny lesz a hangokra, rémület, félelem, az érintésre, rémület, félelem, a piszkos kézre, mert mi kell ahhoz, hogy valaki egyfolytában mossa a kezét, mert ilyen is van. Kell, kérem szépen, a recept a következő, tessék egy bűzkonfliktust megélni, meg egy birtokkonfliktust. Tehát ha ez az autista gyerek, ez már elkezd gyanakodni, ugye a gyanakvás a bűzkonfliktus, akkor természetes következménye lesz az, hogy a piszkos kezektől és a piszkos tárgyaktól elhatárolódik, és egyre gyakrabban mossa a kezét. Csak hogy ezt is megértsük. Felnőtt korban, na most jön a szépség, a szociális vakság, vagyis nem tud megfelelni a társadalmi szabályoknak. Nem tudnak mások arcáról olvasni, nem tud tekintettel lenni valakire. Történhet egy hatalmas tragédia egy munkaközösségben, és ő lehet, hogy elkezd röhögni. Szóval ezt nem elítélni kell, hanem ha tudom, hogy neki milyen konstellációja van, akkor megértem. De az is előfordul, hogy mély depresszióba esik. A megfelelő párkapcsolatot egy ilyen ember ki tudja alakítani? Nem. És az érzelmi fejlődés ugye elmaradt, visszamaradt, blokkolva van, emiatt nem lesznek barátaik és munkai problémái lesznek. Mi lesz, milyen következménnyel jár mindez? Hát most már aztán itt van tökéletesen az önleértékelések és további támadások,
és akkor már érintett minden része az agynak, az agyvelő is, meg a kisagyi konfliktusok is már asztalra kerülnek, és innentől kezdve gyönyörűen változik a kép, és kiderül, hogy egy autistából egy idő után aszpergeres lesz. Ezeket azért jó tudni, az alapokat, hogy milyen konfliktusnak, milyen fel nem oldott konfliktusoknak, milyen következményei vannak, mert akkor tudjuk, hogy miről szól a történet. Tehát beteg emberekről van szó? Nem. Ezek nem betegek, nem kell gyógyszeres kezelés nekik, viszont tisztázni kell a viselkedés változást fenntartó konfliktusokat. Ennyi. Na most a germán gyógytudomány ismeretében milyen stratégiát követünk? Egy. A viselkedés változásból tudom, hogy mi a konstelláció. Kettő. A konstellációból már tudom, hogy milyen konfliktusok hozták létre, milyen félelmek hozták létre a megfelelő konstellált állapotot. Na most, ha ismerem a konfliktusokat, akkor már rá tudok kérdezni a történetre, és tudok segíteni a megoldásban. A biológiai kezűség tisztázása elengedhetetlen. Mert láttuk, hogy a balkezes férfinak nem rémületfélelme volt, hanem birtokféltése, és én keresem a rémületfélelmet. Értjük? A konfliktusok feltárása az autizmusban nem mindig egyszerű, főleg nem gyerekeknél. Ha a gyerekeknél a kezűség nem tisztázható, akkor mind a négy lehetséges dologra rá kell kérdezni. Tehát rá kell kérdezni a rémületfélelemre, rá kell kérdezni a túloldalon a birtokféltésre, rá kell kérdezni a birtok bosszankodásra, és rá kell kérdezni az identitás konfliktusra is. Ezeket el tudják mondani a szülők, hogy volt-e olyan eset, amikor. A gyerekeknél a megoldást azt jelenti, ha biztos lehet abban, hogy soha többé nem fog megismétlődni a konfliktusa. Ez jelenti a gyereknek a megoldást. Ő még érzelmileg megbocsátással ezt nem fogja megoldani. De felnőttnél érzelmi lezárás az egyetlen biztos módja annak, hogy megszabadul az addigi kellemetlen dolgoktól. Milyen segítségünk van? Hát egy fantasztikus segítségünk van. A My Student and Nathan, Hámer doktor csodálatos gyógyító dallama, csak könyörgök. Ne hogy azt higgyük, hogy ha én hallgattam ezt a dallamot 24 órában, akkor meggyógyulok. Ez hatalmas tévhit. Elküldöm mindenkinek a levélben, hogy a konfliktus feloldását a dallam hallgatása nem helyettesíti. A konfliktus feloldása továbbra is a mi feladatunk marad. Akkor miben segít ez a dallam? Abban segít, hogy ha konfliktus aktív fázisban vagyok, akkor ugye kérgi, agykérgi programokról van szó, amint látjuk, betesszük a My Student and Nathan, és lecsökkent a konfliktus tömeg. Hoppá! Lecsökkent a konfliktus tömeg. Tehát segít abban, hogy a mérleg beálljon egyenesbe, és normálisan tudjak viselkedni. Mert a konstelláció, a viselkedés változás alap. A szervi tünetek nem szembetűnőek. Van egy kis rekedtség mondjuk, van néha egy epeömlésem, de nincsen eszméletvesztésem egy epileptoid krízisben. Értjük? A konfliktus tömegnek a csökkentése nagyon fontos dolog, mert ugye ha beleássuk magunkat a konfliktusok megoldásába, azért egy rémület félelem megoldása elvezet oda, hogy olyan gégegörcsöt kap az illető, hogy lehet, hogy több percig nem kap levegőt, és intubálni kell. Tehát ezekre a dolgokra azért
fel kell készülni. Azért tisztázzuk először a dolgokat, hogy tudjuk, hogy megoldásba is segítjük a beteget, vagy azt mondom, hogy oké, ezt megértettük, most annyi a feladatot, hogy hallgatod a dallamot. És akkor ez letranszformálja a konfliktus tömeget, és az a nagyszerű, hogy amikor megoldható lesz, akkor megoldódik, és nem okoz problémát az epileptoid krízis. Tehát a konfliktus aktív fázisban van valami. És mi alakítja ki a viselkedés változást? Amikor sínre kerülök, és konfliktus aktív fázisba kerül egy-egy konfliktus. Jó. A mezodermális, tehát a sárga, meg a narancssárga oszlopok programjainál, ott satúfék van, és ott leáll a további szöveti válasz. Következő. Mit csinál akkor, amikor megoldást követő fázisba kerültem? Akkor, amint látjuk, átolja az exudatív fázist az epileptoid krízisen keresztül a hegesedési fázisba. Vagyis mit csinál? Kiiktatja az epileptoid krízis csókolat. Hát ez egy fantasztikus dolog egyéb programoknál, mondjuk egy túlhajszoltság esetén egy szívizom programnál, megoldásban szívizom gyulladás van. Ez nagyon lényeges dolog, mert itt jönne az epileptoid krízisben a szívizom infarktus. De itt most nem ezekről beszélünk, hanem a birtokzónás konfliktusokról, és azokból is, amit nagyon lényeges a bosszankodásnak a megoldása. Mert ha valaki azt veszi észre, hogy besárgult, és hallgatja a más studenten méghent, akkor nem fog belehalni az epileptoid krízisbe. Lesznek zajos tünetei, de nem hal bele májkómába például. Tessenek megnézni a MyEPE programról szóló előadást. A nagy probléma mindig az optikai sín, mindkét esetben. Optikai sín azt jelenti, hogy látom, látóterembe került az az ember, akivel kapcsolatban a félelmet, a konfliktust megélte. Innentől kezdve megszűnik a hatása a dallamnak, hiába szól a szobában, ha bejön az, akitől félek, viszont amiután kimegy és megnyugodtam, a dallam újra hatni fog. Vagyis akinél a dallam nem hozza el a megfelelő hatást, miről szól a történet? Sinem marad. Még mindig azt hiszi, hogy majd a dallam helyette megoldja az életét. Nem, kérem szépen. Ezt Hammer doktor leírta. Missing link, a hiányzó láncszem. Mert ez a mi feladatunk. Mert kérdés, mit tanultam ebből az egész konfliktusból? Akit érdekel részletesebben a konstellációk kialakulása és egy csomó minden más, ebben a könyvben megkapja a további részleteket. Nyugodtan kimerem jelenteni, hogy ez egy szakkönyv, Potomáron, és aki nevelési tanácsadással foglalkozik, hogy kezdjük a legegyszerűbbnél, vagy pszichiáter, vagy pszichológus, vagy segítő szakmában dolgozik, annak kőkeményen tudnia kell, hogy mi áll a viselkedésváltozások mögött. Leginkább annak kéne tudnia, aki ott ül a telefonnál, szegény, ártatlanul, és bevállalta, hogy majd, ha telefonál valaki, mert hogy most ő öngyilkos lesz, akkor majd ő visszarántja, hogy meg ne ölje magát. Hát kérem szépen, ez hatalmas felelősség, és ha nem ismerjük fel, hogy éppen mániás az illető, és nem tudom depresszív sínre tenni, akkor meg fogja tenni az öngyilkosságot. De ha kikérdezem, beszélek, és depresszív sínre tudom tenni az illetőt, akkor csak beszélni fog róla továbbra is, de már nem öli meg magát. Ezek a dolgok már messzire mutató dolgok. Én annyit tudok mondani, hogy a vendégkönyvben láthattuk, hogy a pszichózisos beteg is meggyógyult. Volt még ilyen bejegyzés a webkonferencia alatt is, amit a
webkonferencia menüpontban fogunk tudni elolvasni. Szeretném akkor tisztázni, hogy a germán gyógytudomány alap a megértéshez, a megoldáshoz és a megelőzéshez. Mert ha tudom, hogy hogyan betegszek meg, akkor tudom megelőzni. Életmódváltás. És nem eszem, amit eddig szerettem, egész nap tornázok és diétázok. Ez az életmódváltás. Tessenek már felébredni. Az életmódváltásnak arról kellene szólni, hogy végre békét kötök önmagammal meg a világgal. Ez az egyetlen életmódváltás, aminek van értelme. A germán gyógytudomány mire mutat rá? Hogy nem azoktól a tényezőktől függ a megbetegedésünk, amiről prédikál a medicina, hanem a fel nem oldott érzelmi megrázkódtatások számától függ. Az, hogy hány konstelláció lesz. Volt olyan a könyvbemutatón, a pszichózisok és viselkedés változások könyvbemutatóján, egy olyan esetismertetés, amit azelőtt egy héttel ismertem meg, és betettem a könyvbemutató bemutató előadásába, mert az illető hölgynek 5 konstellált állapota volt egyszerre, és egy konzultációval mindet feloldotta. Ennyi van, amikor hajlandók vagyunk valamit érzelmileg megoldani. Szóval én azt gondolom, hogy el kellene gondolkodni azon, hogy amiről itt beszéltem, az tudomány, vagy nem tudomány. Akinek kétsége lenne felőle, hogy ez hókusz-pókusz, azok szeretném megmondani, hogy a tudomány az, ami reprodukálható, összehasonlítható és előrejelezhető. Ez előrejelezhető. Ezért mondtam, ha valaki frekvenciát váltott, előre tudom jelezni, hogy abból mi lesz a következmény. Reprodukálható, mert mindenki, aki a veszteségkonfliktust megéli, tehát egy szeretett élőlény elvesztéséről van szó, és nem a zsebkendőn vagy a pénztárcán elvesztéséről, akkor annak a fajfenntartó része lesz érintett, tehát a herék és a petefészke. Nem statisztika, nem állatkísérlet. Tessék ezt elfelejteni. A medicina nem statisztika, és nem állatkísérlet. Itt vagy megoldjuk érzelmileg, vagy szenvedhetek tovább tudományosan. Lehet választani. Én köszönöm a figyelmet.